Sziasztok, én SzexiBoy23 vagyok, és itt van a TNT harcosok meg harcsókat. Azt hiszem, hogy harcsó. Bocsánat, harcsó, bocsánat, nem szóltam, hogy szóltam. Please, ne öld meg. Nem öl meg. Csak én. Köszönöm. Mi? Vele vagy? Akkor meghalsz. Legász! Hé! Ne üssd a saját öcsédet! Bazd meg! Megölted az öcsét, te banda! Ennyi vagy! Szerintem vágjunk! Oké. Na visszajöttünk. Hozzá megint! Visszajöttünk. És... Nem, please, please! És azóta, mivel láttátok, meghaltunk. Nem tudom ki Nagy volt. szerencsésem. Ugye Valamelyikünk megölte valakit. Az olyan dolog, a fakkába. Bazd meg, még szerencse, hogy nem volt PvP. Nem ment a PvP. Ez az. Armor. Elindul basszus. Ajaj. Ez így... Vaskardos! Ennyi voltam. Ez így nem jó. Meghaltál? Aha. Vaskardja volt. Aha. Már az elej. Ne robbant fel! Itt a Laura! Nem már. Behívjuk Skype-ra. Láttalak, te tudja, Jaj, bocsi, azt hittem, nem te vagy, bocsi. Elmegy ez az! Menj innen, nem jó! Levi adott a harcsó egy aranysisakot. Tényleg. Legalábbis dobott Ja, neked. köszi. Megölöm a Laurát, tűnj a Várjál, állj meg. Hal téged, szóval. Tudom, hogy ez nem Ajjaj! de... Belém jön! Hallod, Minecraftba belém akar jönni a Laura. Belém ment. Visszafol. Ez az leesett, de béna! Á, béna leesett! Az anyád Réka! Vaskard! Apám, hogy van? Áú! Leestem a vízbe! De cuki. Kell fakard. Azt mondja, ja! Ja, tényleg megy a 6-os aréna. Én most ebben maradok. Mindjárt indul! Megölték a harcsót. Egyedül maradtál. Egyedül. Aha. Várjunk, mennyien vagyunk még az arénában. Ügyes. Ja nem olyan sokan. Csak rosszat veszek. Ne! Meghaltál? Nem. 1,5 életem van még. Van egy aranyalmám. Meghaltam. Multikill. Az... Ja, tényleg. Mi a 6-oson vagyunk. Legalábbis én a 6-oson vagyok. És már elindult. Igen. Hányas? De ő már meghalt, nem érted? Hárman vagytok a játékban. Ó, bakker! Hárman vagytok a játékban. De én már meghaltam! De ezt mondtam én is! Süket duma. Süket állat. Megy. Na sziasztok, visszajöttünk. Most egy arénában vagyunk benne, mint láthatják. Egy elég menő arénában, én legalábbis nagyon szeretem. Azt már kivettem. Aha. Nekem Fakard, ennyi! 2 fakard. Honnan tudja? Elkaplak, te gyerek! Kapjuk el! Itt van, Dani! Itt a boy! Haha, kiszar, azt már kivettem! Hol van? Itt van! Ott van! Ennyi van a drág! Enyém is. De itt vagyunk! Bocsi, véletlen volt, esküszöm. Most megyünk fel a hegyre, ahol voltál! Au! Ennyi nem tett hülye.
Jaj, ez a Kuante, ezt nem ölöm. A Laura, hol Ezt ne van? öld meg! Megölhetem Laurát? Igen. Mi a neve? Quen... 67. 57, vagy nem tudom mennyi már. Ravar. Ott van! Semmi. Mi a Skype nevet? Kaptál. Ravar. Ha! Zsákutcába esett az. Ne öld meg, én akarom érezni a bosszút. De Dani, ne! De Dani! Akkor téged öllek meg. Én akarom érezni a bosszút! Megöltem Laurát, ez milyen jó érzés volt. Ki kér kardot? És nem kaptok. Köszönöm szépen. Nem tudom, azt hiszem ott van. De nem arra van. 100%. Itt van kard, Ja, Dani. Kispont Hát, Patrik. Na, tudom. De Dani, menjél már te. Utána. Most hova lettek ezek? Mindegy, nyissuk ki a titkos chestet, Dani. Kispont Patrik. Oké. Várjál. Mi a skip? Mi a Nem skip baj, gyere már. képed? Mi a Skype képed? Kérsz egy vértet? Én a Skype képedet kérdem. Nézd, itt egy vér, Dani. Vedd föl. Ott egy vért! Ott, lánc! De az jól néz ki rajta. Skype képedet kérdeztem tűzokód a sarkány. Az a lánc sisek a rossz. Bejelöltelek. Bejelöltelek. Azt neki vettem. Bejelöltelek. Na gyerünk már, Dani, menjünk ma, mert fölrúglak. Oké. Visszaigazolsz. Visszaigazolsz? De akkor majd őt is behívod? Patrik is. Persze, benne Oké, addig akarsz elviszem ezeket. lenni a Ja, vízbe. Á! Megégek. Ütöttek a zombik. Itt van. Basszus, közben írogattam vele, miközben ment a videó. Be fogják előállni. Ott egy sisak. Ott egy sisak. Itt vagy? Itt. Upszi, véletlenül akkor írogattam veled, amikor... Ment a videó. Aha. Velünk van. Bocsáss meg Patrik, hogyha bejelölnek miattam. TNT harcosok velünk van, vagyis én, meg Harcsó 1212. Harcsó 1212, kisöcsém. És én! TNT harcosok. Oké. Mi a... Ne. Zombi! Meghaltál. De az nem ég el a kis zombi. Én addig vág... Sisak! Ó, találtam kell akkor én is. Én vágok és majd Csak visszajövünk, én. addig is sziasztok! Na, akkor sziasztok, én Szexiboy 23 voltam, és a következő részben már több ideig fog szerepelni velünk szerintem. Igen. Remélhetőleg. Na mindegy, én akkor... Szexiboy 123 voltam, és itt van velem TNT harcosok, Harcsó, és... Aki elnémult. Miért letette? Nem tette le, itt van. Jó, csak nem hallom. Na mindegy, amúgy itt van velünk, azt hiszem Quente Ravar, ugye az a, most nem is neve. Na mindegy, igen, itt voltak ők velünk, sziasztok! Igen.